Ma a roma holokausztra, a porajmoszra emlékeznek országszerte. A Cigány Világszövetség 1972 óta így tartja nyilván ezt a napot, az Auschwitz-Birkenaui tábor cigány lakóinak kegyetlen kivégzésére emlékezve. A budapesti holokauszt emlékmúzeumban ma értük égtek a gyertyák. A 69 évvel ezelőtt történtekre emlékeztetnek ezek a gyertyák. 1944. augusztus 2-án egyetlen éjszaka alatt hurcolták gázkamrába az auschwitzi családi cigánytábor 3000 lakóját, köztük gyerekeket és asszonyokat. A cigányhimnusz a Holokauszt Emlékmúzeum kertjében Komárom várpalota, vagy éppen lenti egykori roma áldozataiért szólt, de a múzeum igazgatója szerint a hírhet helyszínek közé sorolható a Józsefvárosi pályaudvar is. Ma sem tudjuk, vajon hányan lehettek azok, akik sohasem értek haza. Ártatlanul kerültek be a halálnak a malmába, csak azért, mert cigánynak születtek. Vannak, akik több tízezer roma áldozatról beszélnek, de a történészek többsége szerint a valóság az 5000-hez lehet közelebb. A Holokauszt Emlékközpont igazgatója Szita Szabolcs szerint ezt a tragédiát még nem dolgoztuk fel, pedig eljött az ideje annak, hogy mindenről a felnövekvő nemzedékek is tanuljanak. Több szeretet, több szolidaritás, és akkor lehet jövőnk is, tette hozzá. A kormányt képviselő államtitkár sem csak a múltról beszélt, hanem a 2008-as kisléttai romagyilkosságról is. Ha a nemzeti szolidaritás szövetét elvágjuk valahol, vagy engedjük, hogy egy durva mozdulattal elszakítsák, akkor törvényszerű, hogy az utolsó szálig felbomoljék. Ezért mindenkor ki kell állnunk azok mellett, akik a nemzethez tartoznak, bárhol is, bárkitől is érje őket a sérelem. A roma polgári tömörülés elnöke arra figyelmeztetett, hogy a holokauszt nem a gázkamrákkal kezdődött. Szerinte soha nem történhetett volna meg, ami a vészkorszakban bekövetkezett, ha nem keresünk bűnbakokat. Mástól, másoktól várjuk a megoldást, és nem látjuk, nem akarjuk látni, hogy a szegénységünkért, a gazdasági válságért újra bűnbakokat keresünk, és újra a kirekesztés és a megbélyegzés járja be hétköznapjainkat. A megemlékezésen levetítették a Porajmos című dokumentumfilmet. A fogalom a roma holokausztot jelenti cigány nyelven. Varga Ágota alkotásában a túlélők vallanak az elmondhatatlanról.